Kedves testvérek, az Efézusi Levél 5. részéből a 25. verstől a 33. versig terjedő ige szakaszt fogom felolvasni. Fennállva hallgassa meg a gyülekezet, tehát az Efézusi Levél 5. részéből a 25. verstől kezdődő ige szakaszt. A jelzett helyen ezt olvashatjuk. Férfiak, úgy szeressétek feleségeteket, ahogyan Krisztus is szerette az egyházat és önmagát adta érte, hogy a víz fürdőjével az ige által megtisztítva megszentelje, így állítja maga elé az egyházat dicsőségben, hogy ne legyen rajta folt, vagy ránc, vagy bármi hasonló, hanem hogy szent és fedhetetlen legyen. Hasonlóképpen a férfiak is szeressék a feleségüket, mint a saját testüket. Aki szereti a feleségét, az tulajdonképpen önmagát is szereti. Mert a maga testét soha senki nem gyűlölte, hanem táplálja és gondozza, ahogyan Krisztus is az egyházat. Minthogy tagjai vagyunk testének. A férfi ezért elhagyja apját és anyját, és ragaszkodik feleségéhez, és lesznek ketten egy testé. Nagy titok ez. Én pedig ezt Krisztusról és az egyházról mondom. De ti is, mindenki egyenként úgy szeresse a feleségét, mint önmagát, a feleség pedig tisztelje a férjét. Eddig olvastuk az igét, imádkozzunk. Mennyi édesatyánk, köszönjük, hogy lelked felfedi a nagy titkokat is, és köszönjük, hogy egyszerű szavakra méltatsz bennünket, hogy mégis hogyan s miképpen éljünk. Kérlek, adj erőt a szolgálat végzéséhez itt, és mindenütt, ahol Krisztus evangéliumát hirdetik, és kérünk, hogy áld meg családjainkat, tedd tisztává, szenté és boldoggá. Amen. Foglalnak helyet a testvérek. Kedves testvérek, gondolkodtam azon, hogy ha már látogatást teszek a Péceli gyülekezetbe, akkor abból induljak ki, hogy a misszió kellett egyik tisztségviselőként bátorítsam a testvéreket helytállásra, és nagy örömmel bejelentsem azt, hogy már valószínűleg él az a lelki pásztor megszületett, aki hónapokon belül ide fog kerülni a testvérekhez. Vagy pedig maradjak az áhítat által kijelölt ige szakasztál, és hát én ezt az utóbbit választottam, majd máskor eljövök bátorítani a testvéreket. Hogy mikor, hát lehet, hogy egy hétköznap este, és akkor a testvérek is eljönnek, vagy nem. Nos, valóban, ahogy már a féléves házaspártól is hallhattuk, meg az idősebbektől is, sőt, hát a születésnapos testvérnő az imádságában szinte az egész családfát elsorolt a nagy hálával, és nagyon örültem neki, hogy ezáltal is megismerhettem a testvérnőt. Valóban a házasság napja és a házasság hete indul el. Milyen szerények vagyunk mi magyarok, nem merjük azt mondani, hogy a házasság éve, csak úgy a házasság hete, mert hát elég abból ennyi is. Sőt, hát lehetségesnek tartom, hogy sok férfi társam nem is érti ezt, hogy mit kell ezt ennyire túl lihegni, hogy még az imaházba is úgy megmondja nekünk valaki, hogy én hogyan szeressem a feleségemet, hiszen én egyszer kimondtam neki, hogy szeretlek, aztán azt még nem vontam vissza. És hát mit kell ezt annyiszor ismételgetni? Hát kedves testvérek, lélektelenül valóban ne ismételgesse senki. Tehát lélek nélkül nem kell ezt ismételgetni. Lélekkel megtelve viszont én úgy ismerem a saját feleségemet is, és más férfi társaimtól tudom, hogy az ő feleségük is inkább ilyen lelkületű, azért havonta egyszer elmondani, hogy szeretlek, azért az jól esik nekik. Függetlenül attól, hogy fél éve vagyok házas, 20 éve, 50 éve, vagy esetleg 60 éve,
ez jól esik mindenkinek. Tegnap Vácon a Váci Egyház megye, a katolikus Váci Egyház megyei szervezett egy házassággal kapcsolatos, hát egész délutánt, és én voltam az egyik előadó, és ott például volt egy 65 éve együtt, örömben együtt lévő házaspár, és így a jeles hát évszámot ünneplő házaspárokat külön is köszöntötték, és annyira boldognak látszott ez a közel 90 éves házaspár, 65 éve egymás mellett, és ott voltak a gyermekek közül néhányan, az unokák közül, a dédunokák közül is néhányan. Úgyhogy jó volt rájuk nézni, le is fényképezkedtünk így egymás mellett. Noha ezt megtettük házasságkötésünkkor is, a Városligetbe, a Vajdahunyadvár környékén fényképezkedtünk, nagyon szép fekete hajam volt még akkor, és egy olyan 25 kilóval fiatalabb is voltam. A nejem is, hát ő ugyanúgy nézett ki, mint most, hát nagyon szép volt. És jött arra egy Erdély országból származó néni, fekete kendővel, fekete ruhával, és akkor mondtam ennek a néninek, hogy álljon már ide mellém. És hát kérdezte a nejem, hogy hát miért ezzel a nénivel fényképezkedem, mondom, csak egy fotó lesz, mert így akkor látják, hogy te majd hogy nézel ki 50 év múlva. És tényleg ezt a képet azóta is nagy-nagy szeretettel őrzöm, hiszen az a néni azóta sem változott, és ennek lassan 20 éve lesz. Nos, a házasság témája azért is nem árt, ha legalább egyszer egy évben előkerül a gyülekezetben, mert mindenki érintett. A fiatalok, gyerekek azért, mert ők még előtte vannak, de a szüleiken, nagyszüleiken keresztül azért látnak jó vagy rossz példát. Akik benne vannak, ők azért érintettek, hiszen ők benne vannak, és hát itt nagyon sokféle szót használhatnánk, hogy nyögik ezt a terhet, vagy repdesnek, vagy hordják egymást, vagy elviselik egymást, vagy boldogok egymás mellett, de benne vannak. És akiknél, akár az időskor, akár valamilyen betegség, akár valamilyen társadalmi probléma, akár valamilyen személyes probléma miatt ez a házastársi, házaspáros megszűnt, azok pedig utána vannak. Mindenki érintett tehát, és én azt gondolom, hogy mindenkinek van egyéni véleménye. És hogyha abból indulok ki, amit Melát nagypapám mondott el nekem 1983-ban, amikor még nagyon egészséges volt, amikor még nagyon jó prédikációkat tudott mondani, és amikor simán le tudott guggolni 82 évesen, és mint a szöcske tudott fölugrani, akkor azt mondta Attila, én a te nagymamádat, a Spangenberger Erzsébetet úgy vettem el feleségül, hogy háromszor láttam. Egyszer, amikor megláttam az egyházas kozári hálaadó napon. Másodszor, amikor édesapámmal átmentünk az ő édesapjához, és megbeszéltük, hogy mi hány tehenet viszünk, és ők hány tehenet, és mi hány jószágot, és ők hány jószágot. És mondom, mi volt a harmadik? Hát a mennyegző napján. És ezt tanácsolta nekem is, hát mondtam, papa, ez a te bizonyságtételed. Én azért a saját feleségemet majd, ha eljön az ideje, azért ennél többször is szeretném látni. Az a középső találkozás viszont nagyon tetszik, ki hány tehenet hoz. Hát majd szólok apáéknak, hogy akkor ne csak tyúkot tartsunk, hanem a sufniba elfér egy jószág, egy tehén is. Nos, hát aztán végül is lakótelepi leányt vettem el, és a mai napig nincs a negyedik emeleten tehenük, de nem baj. És láthatják a testvérek, talán akik a pedagógus szakmába dolgoznak, egy-két évvel ezelőtt, miről is tetszettek hírt adni, például akik óvónőként dolgoznak, hogy nem szabad papás-mamást játszatni az óvodába, mert hát nehogy. Nehogy a kisfiú rájön, hogy a kisfiú, és a kislány, hogy kislány. Spanyolországban, kedves testvérek, a katolikus általános és középiskolák a reneszánszukat élik, mert az állami iskolákban 18 éves korig tilos tanítani, hogy a biológiai nemethez képest milyen társadalmi nemet választasz. Ugye? És ilyen kifejezés, hogy társadalmi nem, nem? Hát nem, nem.
És Spanyolországról beszélünk, testvérek, aki egykor az egész világot uralta, az egyik leggazdagabb állam volt, ahol 32 milliárdból építettek ugyanolyan hosszú metrószakaszt, mint amiből nekünk 500-ból se sikerül, ahol azért a Real Madrid és a Barcelona, ugye tegnap kikapott, sokan gyászban is vannak. Hát azért, ahova szeretnénk menni nyaralni, ahol van egy Sevilla, és ahol van sok-sok érték, és akkor ott tilos tanítani a fiúknak, hogy te fiú vagy, a lányoknak pedig, hogy te lány vagy. Vagy ő 18 éves korában megválasztja, hogy mi. Szörnyű! Szörnyű! És ezek után támadják a mi alkotmányunkat, a spanyolok is, meg a portugálok is, Barroso, még egy szót mer szólni, hogy mi azt mondjuk, hogy a házasság az egy férfi és egy nő között. És nem egy társadalmi férfi, meg egy másik társadalmi férfi, vagy egy társadalmi nő, meg egy másik társadalmi nő között alakul ki. És ők mondják meg nekünk. Hát nem mondják meg. Mi a Bibliára szeretnénk alapozni, és hiszem, hogy a testvérek is, és azért a Biblia elég keményen megmondja. Például a felolvasott ige szakaszban ezt mondja Pál, férfiak felkiáltó jel. Na most itt azért álljunk meg egy kicsit. Én járok be Vácott az összes középiskolába, és egyrészt azt látom, hogy a tanári kar 93% az nő. Nem nagyon tudnak fegyelmet tartani, a fiúkkal különösen nem tudnak mit kezdeni, a fiúk pedig semmilyen pozitív, jó példát nem látnak maguk előtt. Az én fiamnak az osztályában vannak 33-an, a 33-ból 23-an elváltak, és a 23 gyerek közül 20-nak csak az anyukája a példa. Csak vele él. És ebben nem az a probléma, hogy most szereti az anyukáját vagy sem, hanem tessenek elképzelni, hogy ezek a fiúk majd milyen példát fognak megélni az ő házasságukban, amikor semmit nem láttak abból, hogy hogyan kéne örömöket, meg próbákat átélni. És akkor még nem is beszéltünk arról, hogy ők most hisznek Istenbe, vagy nem hisznek. De a mi fiataljainkkal járnak egy gimnáziumba, a mi fiataljaink töltenek velük sokkal több időt, mint velünk. Elmegy a fiunk, meg a lányunk reggel 7:30-kor, és mikor jön haza? Egy normális gimnáziumból 4-5-6 óra között. És hogyha ő még jár énekkarra, hogyha ő még jár zongorára, orgonára, csellóra, hegedűre, akkor este 8-kor fog hazajönni, te szeretnél vele foglalkozni, megkérdezed, hogy mi volt az iskolában, és te mit válaszolsz természetesen? Egy nagy nulla, semmi, és hát még örülünk, hogy ott voltál, és így töltöd el az év nagy részét. Kevés az egyszer imádkozni vasárnap délelőtt 9:30-tól 10-ig, hogy Uram, áld meg a gyerekeink házasságát. Kedves testvérek, ezért majdnem minden nap kéne imádkozni, és hát most azt mondom, legalább heti sűrűséggel kéne találkozni a saját gyerekünkkel, hogy azért úgy elbeszélgessünk. Vagy az édesapának, vagy az édesanyának, valakinek muszáj vele találkozni. Mert bármennyire is elutasítóak, bármennyire is a fejünkre rőnek, azért elárulom a testvéreknek a nagy titkot, azért minden gyerek szereti, ha törődnek vele. És azt is megmondom a testvéreknek, ha mi nem törődünk, fog ő keresni haverokat, azok meg aztán osztják az észt nekik. Nos, kedves testvérek, azt mondja Pál, férfiak, igen, kedves testvérek, olyan szakmák, olyan hivatások női esettek el, ahol férfiakra lenne szükség. És az óriási emancipáció, az óriási egyenlőek vagyunk, az nagyon is rosszul hat a mi társadalmunkra. De Pál azt mondja, férfiak, független attól, milyen társadalmi környezetben éltek, szeressétek a feleségeteket, és itt egy szenzációs kérése van, úgy, ahogy Krisztus szerette az egyházat, és önmagát adta érte. Tedd föl ma délelőtt a kérdést magadnak, kedves férfitársam, egyáltalán eszedbe jutott-e már,
hogy meghalnál a feleséged helyett. Mert Krisztus így szerette az egyházat. És az igében bizony ez van leírva. És azért tegyük a szívünkre a kezünket, akár a balt, akár a jobbot, nekem teljesen mindegy. És valljuk be őszintén, hogy hűha, hát sok mindenre gondoltam, amikor azt mondtam neki, hogy szeretlek, de azért még arra is, hogy helyette is meghalljak, hát nem elég, hogy szeretem. Hát nem elég, hogy elvettem feleségül. Hát nem elég, hogy születésnapkor azért viszek egy szál olcsó virágot, hogy nehogy megharagudja, hogy ilyen drága virágot. Hát ez nem elég. És Pál azt mondja, testvérek, hogy ez kevés. Ez kevés. Aztán tovább megy Pál, és szeretné elmagyarázni, hogy mit is ért ez alatt, és azt mondja, hogy a férfiak úgy szeressék a feleségüket, mint a saját testüket, ugye mennyire jó hasonlat, azért Pál tudott valamit. Nem azt mondja, hogy úgy szeressétek a feleségeteket, mint ahogy a gyülekezeteteket szeretik. Hát Efézusban hát az elég furcsa dolgokat kellett írnia, aki lopni szokott, most már ne lopjon a testvérek közül, aki káromkodni szokott, most már ne káromkodjon, aki szolgaként dolgozik, az ne lázadozzon, ne sztrájkoljon, aki úrként dolgozik, hát az ne rabszolgaként foglalkozzon a foglalkoztatjaival. Tehát azért volt mit elmondani az efézusi testvéreknek, és azt mondja, hogy ahogy a saját testedet. Ugyanis azért mondja ezt, mert azt mondja Pál, hogy ezzel semmelyik férfi nem fog vitatkozni. És meg is indokolja. Hát melyik férfi az a gyülekezetben, aki anorexiás? Aki gyűlöli a saját testét? És hát Pál előtt megjelenik az efézusi közösség, és az efézusi közösségben hozzánk hasonló kaliberű férfi testvérek voltak, csak más szerkó. És akkor azt mondják a férfiak, hogy húha, hát tényleg. Aztán kis libamáj, kis töltött káposzta, ilyen ókori ételeket sorolok, túrós csusza, egy kis halászlével megspékelve. Jaj, köszönöm szépen, igen. Ugye? És akkor azt mondja, hogy ezeket szereted? Azt mondja, igen. Hát, mennyivel fontosabb a nejed? Vagy mennyivel kellene, hogy fontosabb legyen a nejed? Emlékszem, amikor 1991 őszén először kértem azt a Váci gyülekezettől, hogy mindenki üljön már a felesége mellé, hogy hát hadd ismerjen meg így is, hogy tetszenek egymás mellett ülni. Olyan nehezen álltak föl a testvérek. Szörnyű volt nézni, szó szerint. Mondom, ez a testvéri közösség, ha nem szoktunk itt ülni, hát ez a baj. Hát ez a baj. És utána azért úgy belelendültek a testvérek, és hogyha ilyen témákat vettünk elő, házasság heté vagy anélkül is, akkor már tudták, hogy senki nem marad az énekkarba, mindenki beül a felesége vagy a férje mellé. És még a kezét is megfoghatta, hát ezen sokan kiakadtak. A Szent Imaházba megfogni a feleségem kezét. Hát én azt mondom, sokkal jobb a Szent Imaházba megfogni, meg otthon is, mint elereszteni testvérek. A Szent Imaházba. És ez férj és feleség volt, nem az ifjúságot kértem erre. Az ifjúságot arra kértem, jöjjön le az erkélyről. Hát ők is nagyon nehezen mozogtak, mint ha ilyen 100 évesek lennék. Jó. Nos, kedves testvérek, valóban, kedves férfi testvérek, valóban azt hiszem, van hova fejlődnünk. Van hova fejlődünk, és miért is? Azért, hogy a házasságunk ne csak az Úr által legyen megáldva. Hadd mondjam azt a testvéreknek, nagyon-nagyon kiábrándító az, amikor két fiatal összeházasodik, és az Úrtól van a házasságuk, és utána 2 év múlva felkeresnek, hogy problémák vannak. Kedves testvérek, az, hogy valakinek a házassága az Úrtól van, de ő nem ápolja, a két fél nem ápolja ezt, akkor az egy nagyon rossz házassággá fajul. Akinek van kertje, érti a hasonlatot. Ha van kertünk,
akár ott a Csúnyába, ugye van ilyen itt Pécelen, a Petőfi utca végén, igaz? Gyerekkoromban azt hívták Csúnyának. Igaz? Úgy hívták, hogy Csúnya. Most is Csúnya. Most is Csúnya. Na hát, szép, de Csúnya. Nos, akárhol van a kertünk, ha azt nem kapáljuk naponta, ha azt nem öntözzük szárasság idején, ha azzal nem törődünk, ha nem metszük, akkor mi lesz ott, testvérek? Hát, bogáncs és kóró, pedig a mi kertünk. És ugyanígy a házasságnál is, testvérek. Az elsődleges, hogy a férfi igenis áldozatkészen, áldozathozatalra készen, tüntető módon tegyen meg mindent azért, hogy szeresse a feleségét. És kedves férfi testvérek, a feleségetek nem lesz ezért hálátlan. Nem lesz ezért hálátlan. Hálás lesz. Kis igényekkel, nagyon-nagyon ritkán fog valami extrát kérni, szinte soha, és minden ötletedet el fogja fogadni. Igaz, kedves szopránban ülő testvérek? Ez így működik. Igaz, ti így élitek át, hogy egy szerethető férj legbutább ötlete is, drágám, nagyszerű vagy. Nagyszerű vagy. Így fogjuk megtenni. Ezt fogjuk megtenni. És ugyanakkor miért kell szeretni egymást? Hát azért, mert sem a természetünk nem passzol össze a kezdet kezdetén, bizony csiszolódunk, mások az igényeink. Gondolják csak végig a testvérek, hogy egy férfi egy nap 3000 szóval nagyon el van. Valakinek még ennyi sem kell. Egy nőnek minimum 32 000 szót kell kimondani egy nap. Minimum. És vannak olyan beszédesebb hölgyek is. Ez egy óriási különbség. Mi szeretünk nagyokat hallgatni. Férfiak. Úgy az átlag. Nem a lelkészek, úgy az átlag. Mi úgy el vagyunk. Ha hazaérünk, és egész vacsoráig csak annyit mondunk, hogy szerbusztok. Vagy mi lesz a vacsora? Vagy, ó, érzem, hogy mi lesz a vacsora. Ez nekünk teljesen elég. És úgy szeretünk leroskadni, ha van kandallónk, nézzük a tüzet, mint hogy az ősember is nézte. Hazavitte a szarvast, és nézte a tüzet. És az asszonyok meg a gyerekek elkészítették. Ez most is bennünk van. És mi nem szoktunk intézkedni, hazaérünk, és akkor nekiesünk a gyerekeinknek. Tanultál már? Be vagy pakolva? Hogy néz ki a konyha? El van mosogatva? Kiszedtétek a ruhát a mosógépből? Ki van takarítva? Jönnek vendégek? És a többi. Milyen ilyen apróságokkal nem foglalkozunk. Mi nagy vonalak vagyunk. A feleségünk hazajön, intézkedik, tesz-vesz, serénykedik, két szatyor le, átöltözés, jersey, és már is. Nos, más a természetünk, és kell csiszolódni. Aztán néha akár meggondolatlan és bántó a beszédünk. És nem azért, mert kiabálunk, vagy káromkodunk, nem ezért, hanem azért, mert a másiknak a gyenge pontjaira tapintunk rá. És sose fogom elfelejteni az első borsó főzeléket, amit nem otthon ettem, hanem így kettesbe. És láttam, hogy nagyon nagy tálba van, úgy örültem, hogy milyen jó megy nekünk. Ketten vagyunk, de 8 literes tál. És aztán olyan szépen volt szervírozva minden. Emlékszem, hogy a szalvetta is úgy különleges módon volt össze. Még gyertya is volt. Tehát még nem voltak gyerekek, ugye. És úgy leültünk, imádkoztam, uram, köszönöm. Nagyon jó. És úgy vettem az első kanállam, mondom, uram, tényleg érdemes volt imádkozni. És hát aztán úgy megbeszéltük. Kicsit sok lett benne a liszt, de gyorsan kicseréltük. Azóta viszont nagyon-nagyon finom borsó főzelékeket tud csinálni a nejem. És hát valószínűleg neki is vannak olyan élményei, amikor az én gyengéim derültek ki,
hogy például egyszer csinált rendet az íróasztalomon, és megkértem soha többé. Az úgy káoszban a legjobb. Én tudom, hogy mit kell kihúzni. És tényleg. Nos, kedves testvérek, bántó lehet a beszédünk, hogyha akár a rokonunkat emlegetjük. A mamát, meg a papát. Nem kell. Nem kell. Nem, bántó lehet a beszédet, hogy mi így szoktuk, ők meg úgy szokták. Nem kell. Az a lényeg, hogy ketten hogyan csináljuk, hogy jó legyen. Aztán nagyon sok esetben érdemes szeretni egymást, és érdemes beszélgetni, tényleg beszélgetni, komolyan beszélgetni, mert néha nagyon felszínesek tudunk lenni. És a beszélgetésben, hogyha vannak gyermekeink, őket is szabad bevonni. Egyszer egy férfiköri alkalommal egyenként végig kérdezgettem az összes váci férfi testvért, hogy ismeri-e a gyermekét. Hogyne? Mondom, hogy hívják? Ezt mindenki tudta. Mondom, mikor van a születésnapja? És azért azoknál, ahol 3-4-5 gyerek volt, ott azért a napot is? Mert az ki tudja? A nejem. A nejem. Amikor ő csinálja a születésnapi tortát, ott tudom, hogy valamelyiknek születésnapja lesz. És utána mentünk be, hogy hány osztályfőnöki órán voltál az ő iskolájában? Én. És így kikerekedik a szemük. Hát mondom, nem te vagy az apja? Hát de. És hányan voltál? Egyen sem. Mondom, akkor te ismered a gyerekedet? Mi a kedvenc zenéje? Sorold el a barátaid. Név szerint. Fú, feladták. Mondta, ilyen csúnyákat ne kérdezzenem el, testvér. És ez csúnya, testvérek? Nem. Azért, hogyha visszaemlékeznek a testvérek a nagypapájukra, azért gondolom úgy emlékeznek rá, akárhol dolgozott, az iparban, mezőgazdaságban, vagy értelmiségi volt, hogy az bizony esténként beszélgetett a családdal. Egy szobakonyhába laktak, ez is hozzásegített, nem volt mindenkinek külön padlás szobája, hagyjál békén, be az ajtó, azt egy hétig nem látom a saját szüleimet se, de azért ismerték egymást, és tudtak tanácsot adni. Nos, kedves testvérek, ne legyünk felszínesek. Nyugodtan menjünk a felszín alá, és ismerjük meg a saját feleségünket is, meg a saját gyermekeinket is, és hosszú távon ismerjük őket, ahogy nőnek, úgy is. Aztán miért érdemes szeretni a feleségünket? Azért, mert tisztáznunk kell az eltérő elvárásokat. Nagyon sok esetben eltérőek az elvárások, és az ember nem tudja, hogy mi a probléma. Mást remélt. Másra számított. Más nézett ki belőlünk. Ugye milyen érdekes volt, amikor mi összekerültünk, és elnézést, hogy ilyeneket kiprédikálok, akkor a nejem elmondta nekem, hogy hát azért én teljesen más vagyok a szószéken, meg hogyha slattyogunk mondjuk Miskolc főutcáján. Hát ott nem prédikáltam, ez is igaz, testvére. De ez neki egy nagy meglepetés volt, hogy jé, bemegyünk egy cipőüzletbe, akkor én nem azt mondom, hogy álljunk föl, testvérek, és imádkozzunk. Hanem köszönök, hogy jó napot. Vagy bemegyünk egy fagylaltozóba, akkor ott sem szoktam azt mondani, hogy hát most akkor kinek mi a bűne. Hanem kérjünk 3 gombócot ebből, meg 3 gombócot abból. És ez olyan érdekes lehet. És valószínűleg tartom, hogy a ti esetetekben majd, akik még ezelőtt vagytok, nektek is vannak ábrányaitok, ugye régebben mindig a fehér lovas herceget várták a lányok, hát lesz még idő, amikor lovon érkeznek megint, mert a benzin annyiba fog kerülni, olcsóbb lesz a ló. És most, igen, és kik a bibliai példáink a gyermekeinknek? Egyáltalán mesélünk-e nekik bibliai történeteket? Honnan veszik a példákat? Az a gyanúm, testvérek, hogy sokkal több példát vesznek a világból, mint tőlünk. Pedig ezért mi vagyunk a felelősek. És természetesen, hogy ezt most otthon humorral vegyítve, vagy szigorúan, vagy kegyelemmel teljesen, azt én már a testvérekre bízom, de hogy tisztázni kell az elvárásokat, és tisztázni kell, hogy mit várunk el a gyermekünktől, és ő mit várhat el tőlünk, ez is biztos. És még 2 gondolat,
Pál apostol itt az efézusi levélben is, a korintusi levélben is azt kéri, szeressétek egymást azért, hogy az idegen érzelmeket megelőzzétek. És az idegen érzelmek alatt a hűtlenségre utalok, mert a hűtlenség soha nem úgy indul, hogy hirtelen, a hűtlenség mindig úgy indul, hogy az ember csak úgy elkezd vele foglalkozni, aztán a foglalkozás, a gondolat a szívben teljesen elárad, és aztán már nem csak a szívben árad el, hanem különböző tettekben is megnyilvánul, és akár évekig készít elő az ember egy-egy ilyen nem odavaló, helytelen és idegen érzelmet. És kedves testvérek, ez megszűnik, ha nyílt és őszinte vagy, és hogyha szereted a férjed és a feleséged. Adott esetben tudsz bocsánatot kérni, ha megbántod őt, és komolyan tudsz bocsánatot kérni, és a másik, hogy meg tudsz bocsátani, hogy a bizalom az ne törjön ketté. Valaki azt mondta, a bizalmat felépíteni néha egy egész élet, összetörni elég 5 perc. És végül, miért érdemes szeretni a feleségünket, és miért jó, hogyha a feleségünk tisztel bennünket? Mert a szeretet egyik gyümölcse lehet a gyermek. Amikor megházasodtam, akkor a Váci gyülekezet nagyon boldog volt, mert 2 évig én aglegényként éltem ott, Vácott, és hát többen többféle javaslattal éltek gyülekezeti órán volt, úgyhogy felállt az egyik diakónus testvér, és mondta, hogy Melát testvér, ha nem tud választani, én választok a Melát testvérnek. Mondom, nekem ne válasszon a Gyuri bácsi, mert a Gyuri bácsinak van felesége, úgyhogy törődjön azzal. Én majd választok. Így kedvesen elbeszélgettünk, de nagyon látogatottak voltak ezek a gyülekezeti órák. És aztán, amikor tényleg bejelentettem, hogy mi fog történni, akkor mindenki boldog volt. És aztán, amikor volt a mennyegzői vacsoránk, az egész gyülekezet hivatalos volt erre, ott pedig azt jelentettem, hogy kedves testvérek, megszólalt az egyik mikrofon, kedves testvérek, most már az egyik ima téma a múlté lehet, Melát testvér megházasodott, de most azért fognak imádkozni a testvérek, hogy mikor születik gyerek. Hát mondom, ezért imádkozzanak. Mert ha 10 évig nem születik gyerek, akkor majd a hátunk mögött tetszenek sutyorogni, hogy ki a beteg? Kivel mi a probléma? Biztos nem illenek össze. Mondom, ezt kerüljük el, már most mindenki imádkozzon. És az Úr meghallgatta az imádságokat. A következő évben megszületett az első fiunk. 2 évre rá a második fiunk. 10 évre rá majdnem a harmadik fiunk, és 11 évre a negyedik is. Úgyhogy mondtam, most már nem kell többet imádkozni. De most új ima téma van, hogy a fiúk legyenek jó srácok. Legyenek olyanok, akik segítik az apjuk szolgálatát, és ne olyanok, akik kerékbe törik az apjuk szolgálatát. Hát ez nagyon nehéz. Azaz a szeretet gyümölcse bizonyos értelemben a gyermek. És természetesen tudom, sok házas pár küszködik azzal, hogy nincs gyermekük. Én azt mondom nekik, sokkal jobb örökbe fogadni egy kisbabát, és az első fürdetés után biztos lehetsz benne, hogy úgy fogsz ránézni, mintha a sajátod lenne. Sokkal jobb ezt megtenni, még akkor is, hogyha ez viszonylag ritka megoldás, mintsem az 50-60-70 évet leírni, és még valamelyik fél temetésén is azon siránkozni, miért nem született gyermekünk. Nos, kedves testvérek, ez csak néhány szempillantás volt egy óriási anyagból, amit, hogyha egész héten, minden este összejönnénk 7-től 9-ig, akkor sem tudnánk átbeszélni, de én arra bátorítom a testvéreket,
hogy mindazt, amit az ige tanít nekünk, a házasság, a család életében, azt próbáljuk megélni a mindennapokban. És ha így teszünk, akkor jó és boldog házasságban fogunk élni. Legyen így. Amen. Van-e öröme az énekkarnak? Hát nagyon halkak a testvérek, igen, mert akinek öröme van, az énekeljen.